Pilinszky János. Fabula. Hol volt, hol nem volt, élt egyszer egy magányos farkas. Magányosabb az angyaloknál. Elbetődött egyszer egy faluba, és beleszeretett az első házba, amit meglátott. Már a falát is megszerette, a kőművesek simogatását, de az ablak megállította. A szobában emberek ültek. Istenen kívül soha senki olyan szépnek nem látta, mint ez a tiszta szívű állat. Iszaka aztán be is ment a házba, megállt a szoba közepén, s nem mozdult onnét. Soha többé. Nyitott szemmel állt egész éjszaka, s reggel is, mikor agyonverték.